pályabejáróban. Tegnap már végigjárt, csak egy párszor. Bocsánat, Denis. Viki az élen van már megint. Így legyen majd a sárgájával is. Élen. Miki a második helyen, hát ilyen orhosszal ilyen még küzdi, azért még van egy 150 méter. Lehet, hogy még én állok az ére, hallod, leverem őket, gyerekek. Finisbe remett, jó voltam. Nagyon jó voltam finisbe. Sanyi barátunk mögöttünk. Csabi szintén valahol. Csabi ott van. Zsolti fejét fűzi, hogy menjen a sárga egyedül, jó, ha lehetne. Egyedül körbe mennénk. Itt van Denis is. Utánpótlás hamarosan itt lesz majd pónival. Na nézz így rám, így lesz. Nem? Megrázod őket, hallod? Egy, kettő, három. Szerintem jó vagyunk, jó, köszi szépen. Csak így szerény. Jó, nem baj, az a legjobb. Én sajnos nem voltam szerény, így se, úgyse. Az lesz a legnagyobb baj, amikor... Na itt a Csabink is megérkezett. Ő Londonnak a tulajdonosa. Erősöktevéhez egy picit más, hogy picit közelebb van a kanyar. Tehát nyilván lesz olyan helyzet, hogy egymás mellett kette, hárman. Még az is lehet, hogy négyen lesznek. Hamar itt a kanyar. Nekem a tapasztalatom az, hogy sokszor a délután már kicsit elmegy az erő, elmegy a figyelem. Itt a fordulatot nagyon precízen kell lovagolni, és nagyon oda kell figyelni. Ugye természetesen a levezetőtől ez mindig előfutam, középfutamok döntő után van. Ott a Zsolt most bontja a táblákat. Arra gondoltunk, hogy az, ahol nem lesz nagyon semmilyen más ember, csak ő, fogja mutatni, hogy hány kör van hátra. Zsolti, nem, egyet tegyél föl, légy szíves! Nem azt, hogy hány körbe vagyunk, hanem az, hogy egy kör van hátra. És nagyjából az a pozíció, amit jól lehet látni. Jó látszódik. Gondoltuk, hogy oldalt. Tökéletes. Na jó. Szuper! Jó már van. Kristóf, biztosan mondta a versenyzők, hogy a pályázatok a versenyhatózatok kérdik az elmények mindenkitől, hogy még ezt nem tette meg. Próba után. Értelemszerűen. 2 óra után itt lesz egy kb. 60 centis fekete csík. Készüljetek rá. Van árnyék nap. Tízből öt ló biztosítva. Igen, jó? Szokott. Majd Liverpool is a Dick Francis szerveztette. Egy árnyék volt a nagy víznél cél előtt 200 méterre, és ugrott a ló, és szétmentek a lábai. Élen volt 8 hosszal. Jó, tehát akkor a táv egyértelmű. 4,5 kör. Kis huszárba. Csiki barátom itt van mellettem, drukkolunk neki is. Hát ő is egy szívlélek ember. Engem dicsér, de hát igazából ő szerény ember, de én meg őt dicsérem, mert tudom, hogy mit tesz le hosszú évek óta. Tehát dolgozik keményen, akár lóval, akár a család fenntartásába, a gazdaság fenntartásába, úgyhogy tisztelem az ilyen embereket. Ja. Van egy jó pár, így van. Én azért többet beszélek, mint hát az én is csinálok dolgokat, de azért ezek a csöndes emberek szépen így le a kalappal előttünk. 3-as, 4-es, köszönjük szépen. 1-2-3-4, igen, London nagyon jól lúdik. Igen, figyelni kell, az árnyék ma jön tényleg, ez így szokott lenni. Nagy Liverpoolit vesztett a Dick Francis emiatt. Ment a vízre, és ott volt egy árnyék. Igen, az mindig ott van, onnan jön. Ugyanez volt a vonal a Hősök terének, csak a cél ott volt. Nézd meg, a cél ott volt, abba a sarokba. Most meg itt lesz a cél, ennyi. Aha. Az árnyék az ott lesz. De Starnál is ugyanígy itt lesz az árnyék, csak egyébként... Persze. Persze. Igen, egy ilyen fekete csík lesz. Nem. Azt kéne, hogy minden futamnak kihúznának, különben az lenne a korrekt. Árnyék legyen mindenkinek. Kihúznának egy fekete csíkot, akkor csináljanak oda is. Az a korrekt, mindig. Mindenkinek legyen árnyék.